Sziasztok, én Renátó vagyok, ez a videó pedig a Vivo X200 Pro mobilról fog szólni, ami a Vivo idei csúcskamerás telefonja Európában. Továbbra is Zeiss kamerás kooperációval és végre hivatalosan Vivo támogatással érkezett Magyarországra is, így akár szolgáltatói kínálatban is megvásárolható a Jettelnél. Érdekel? Kezdjünk! A doboz ugyanolyan, mint tavaly az X100 Pro-nál volt, méretes, lapos kialakítás, csak most már kevesebb tartalommal. A telefon ebben a titánszürke színben jutott el hozzám, ezúton is köszönöm a Vivo Magyarországnak. Alul találunk két kisebb dobozt, az egyikben a töltőkábelt találjuk, ami USB A-C kivitel, a másikban pedig a kézikönyveket. Ugyan nincs töltőadapter a dobozban az EU szabályokra válaszul, viszont március 31-ig van egy Vivo promóció, hogyha itthon veszed a telefont és beregisztrálod a vivopromóció.hu oldalon, akkor küldenek mellé egy 90 wattos gyári adaptert, valamint egy fülhallgatót is. Azért így nem is olyan rossz. Nézzük a külsőt. A hátlapon a kamerasziget a fő hangsúly, a hátlap majdnem felét elfoglalja, de legalább nem billeg az asztalon a telefontok nélkül, valamint az ujjakkal így könnyen megtámasztható a telefon. A Zeiss felirat pedig ugye elég jót sejtett a fotós képességekkel kapcsolatban. Ebben a kameraszigetben kapott helyet az infra is, így távirányítóként is használható a készülék. A telefon szélei enyhén le vannak kerekítve, ahogy a kijelző is kapott egy kis lekerekítést, viszont ez nem annyira hangsúlyos, mint az X100 Pro esetén volt. Kézben fogni remek, érezni rajta, hogy egy felső kategóriás termék. Anyaghasználatot tekintve alumínium keretről és elől-hátul üvegről beszélhetünk, az üveget Armor Glassnak hívja a Vivo, de nem tudni, hogy ez milyen gyártótól érkező üveg. A vízállóság elég komoly, IP68 mellett IP69 minősítéssel is rendelkezik, szóval a vízbemerítésen túl a forró vízsugár ellen is védve van. A kijelző méretes, 6,78 hüvelykes LTPO AMOLED, 0,1 és 120 Hz között váltakozó képfrissítéssel és 4500 nites maximális pontszerű fénysűrűséggel. A felbontás és a pixelsűrűség is remek, 1260x2800 pixeles a felbontása, ez 452 pixel per inch, a kép élessége kiváló. Van HDR10+ is, és a teljes DCI P3 színskála lefedettség. A tartalmak szuperül néznek ki rajta, valamint napsütésben is jól használható, bőven elég erős fényerővel. A villódzásra érzékenyek is értékelni fogják a 2160 Hz-es PWM dimminget. Remek darab, de azért ezen a szinten ez általánosságban elvárható. A kijelző alatt van az új lenyomatolvasó, ami most már ultraszónikus, ezzel villámgyorsan feloldható a telefon. Hangzás terén sztereórendszert kapunk, alul és felül is találunk hangszórókat. A hangzás alapvetően jó, hangos és tiszta, de egy kicsit kevesebb basszust és teret kapunk, mint néhány konkurens ezen az áron. Hardveres fronton most is a MediaTek-kel dolgozott a Vivo, így az aktuális csúcslapkájuk, a Dimensity 9400-as került bele, 16 GB RAM-mal és 512 GB tárhellyel párosítva. A teljesítménye hasonló, mint a Snapdragon 8 Elite-et tartalmazó telefonoknál, valamelyik benchmarkokon jobb, valamelyikeken rosszabb eredményt hoz, de a legjobbak között van így is, teljesítmény terén mindenképpen csúcskészüléknek nevezhető, minden villámgyorsan azonnal történik rajta, és elég sokat előre lépett az előtthöz képest is. Wildlife stressz teszten elég gyenge, 44%-os stabilitással fut, és közben jól át is forrósodik a telefon. Játszani bármivel lehet rajta max beállításokkal, és eközben teljesen jó a hőmenedzsment, nem forrósodik át a telefon, így átlag használat során tökéletesen optimalizálva vannak a hőmérsékletek. Adatkommunikáció szempontjából minden megvan, amit elvárnánk, a Dual SIM mellett van eSIM lehetőség is, Wi-Fi-ből a 7-es szabványt is ismeri, és 5.4-es a Bluetooth szabványa, van NFC is, valamint az infraport is megvan, és az USB csatlakozója is 3.2-es szabványt ismer. A GPS-szel, valamint maga a telefon funkcióival, mint például térerő és hívásminőség,
tökéletesen elégedett voltam a teszt során. Az operációs rendszer egy Android 15 alapú FunTouch felület, ami egy nagyon hasonló rendszer az alap Androidhoz, viszont körülbelül ilyen végtelen személyre szabási lehetőséggel. Szinte minden módolható, a szokásos témákon, ikonpakokon és betűtípusokon kívül még az összes animáció is módosítható a telefonon. A rakat személyre szabási lehetőségen túl van természetesen lebegőablak, osztott képernyő, intelligens oldalsáv és egykezes használati lehetőség is. Gyors, stabil, jól használható, és van AI is természetesen, a Gemini a beépített asszisztense, és megvan a karikáz és keres funkció is. A Galéria app az pedig tud törölni képekről oda nem illő dolgokat is az AI segítségével meg. Van telefonhívás fordító vagy hangalapján jegyzetelés, illetve szövegfordító vagy szövegátíró AI segítséggel, de ezek csak a Vivo jegyzettömb alkalmazásban vannak. Nincsen annyi szofisztikált megoldás, mint például a Samsungnál. Ahogy a frissítés sem olyan acélos, 3 év szoftveres és 4 év biztonsági támogatást kap az X200 Pro, tehát Android 18-ig lesz támogatott, ennél a konkurensek azért már jellemzően többet kínálnak. Akkumulátor. Na, ez egy érdekes rész. A nemzetközi verzió 6000 mAh-órás aksit kapott, de ami Magyarországon hivatalosan forgalomba kerül, például a First Phone-tól, a Best Buy-tól, a MediaMarktban vagy a Jettelnél, abban 5200 mAh-ra van tanúsítva. Miért? Azért, mert a Vivo Magyarországon az ausztriai raktárbázisukból dolgozik, és Ausztriában elég szigorúak az aksik szállítására vonatkozó szabályok, ezért az osztrák verzióba csak 5200 mAh-órás telepet szereltek. És pekünkre Magyarországot Ausztriából szolgálják ki, ahogy a németeket is, így ebben a 3 országban 5200 mAh-órás telepet kapunk. Az üzemidő egyébként így is nagyon jó, másfél nap simán megvan átlag használattal, vagy még több is, és a PCMark üzemidőteszten nálam több mint 17 órát futott, ami remek érték, de nyilván a 6000-es az még tovább bírja, ezt Laci tesztjében láthatjátok, értelemszerűen nagyobb aksival tovább megy. Hogyha ez nektek fontos, akkor cseh forgalmazótól, például az Alzáról a 6000 mAh-órásat is beszerezhetitek. A töltés sebességét visszavették az X100 Pro óta, de a 90 wattnak köszönhetően így is nagyon gyors. 30 watttal tud tölteni vezeték nélkül, és 4,5 watttal visszatölteni is tud, és ahogy említettem, március végéig igényelhetsz hozzá ingyen egy hozzávaló 90 wattos flash charge töltőt is. Gyári töltő nélkül sima PD szabvánnyal maximum 55 watttal tudod majd tölteni. Kamerák. Ez a fő lényege a mobilnak. Az új felső kategóriás szenzorok, speckó Zeiss optikák, valamint a Vivo saját fejlesztésű T3 Plus képfeldolgozó egysége van a fedélzeten. A fő egység egy 50 megapixeles Sony Lithia 818, 8 tagú Zeiss lencsével, ami a Zeiss fél nanokristály bevonatot is megkapta. Az ultraszéles is 50 megapixel a Samsungtól, autofókusszal, és a telefotó egy 200 megapixeles csúcs egység, szintén a Samsungtól, úszó periszkóp lencsékkel a Zeiss-től. Az előlapi kamera 32 megapixeles fix fókuszú. Az elsődleges egység 8K videófelvételre is képes, az elsődleges és a telefotó pedig 4K 120-at is tud, az ultraszéles és a selfie az pedig 4K 60-ban van maximalizálva, és van Dolby Vision HDR videófelvételi lehetőség is. A fotók háromféle színkalibrációval készíthetők, élénk, texturált és Zeiss természetes módban, a fotókat utóbbiban készítettem most is. Nézzük, mit tud. Az elsődleges fotói kiemelkedő minőséget képviselnek. A színek, a dinamika, a zajkezelés, a részletesség első osztályú, zseniális fotók készíthetők vele. A kétszeres digitális zoommal készült képek is remek minőséget adnak, nem látszik rajtuk minőségromlás. Az ultraszéles átlagosan jó, a színnek a dinamika és a zajkezelés teljesen jó, de részletességben azért láttam már jobbakat. Van autofókusza, így makrózni is tud. A telefotó az viszont talán a piac egyik legjobbja ezekkel a Zeiss lencsékkel. A fotók kiemelkedően jók, remek fotókat készít a natív távolságból. Dinamika, részletesség, színek, minden ott van a szeren. Digitálisan 10-szeres nagyítást kínál alapból, és hála a nagy szenzornak nincsen részletvesztés, lehengellő minőségi fotókat készít. Egészen 100-szorosig el lehet vele menni digitálisan, de nézzétek, még a toronyórát is egészen jól mutatja így. Ez az egység brutálisan jó.
Portréban is remek a telefon, 23, 35, 50 és 85, illetve 135 mm-es fókusztávolság is van. A fotók kiemelkedőek, részletesek, kiváló a háttérelmosás, és a háttérelmosás stílusa pedig variálható. A selfie egység elég átlagos, nincsen autofókusza, jobb, részletesebb, élesebb képeket várnék tőle. A dinamika és a színek jók, de a részletesség gyenge a hátlapi kamerákhoz képest. Éjjel egy kis visszalépést vártam, mivel az előd 1 incses szenzora nyilván több fénnyel tud dolgozni, ennek ellenére az elsődleges képei éjjel is szuperek. Nem mondanám, hogy visszalépett volna, körülbelül pariban vannak, nagyon-nagyon jó fotókat készít. Az ultraszéles képei is jól néznek ki kevés fény esetén, de észrevehető, hogy sokkal kevesebb részlettel dolgozik, vannak elmosodott textúrák a sötét területeken, ez igazából átlagos szint a csúcstelefonok között. A telefotó éjjel is nagyon jó, nagyítástól függetlenül akár 10-szeres zoom esetén is eszméletlen jó fotók készíthetők vele éjszaka, simán ez az egyik, hogyha nem a legjobb telefotó egység, ami jelenleg telefonba került. Videózni nappal mind a 3 hátlapi kamerával szuperül lehet. 4K 30 vagy 60 esetén váltani is lehet a kamerák között videózás közben. Mindegyikkel elégedett vagyok, de itt is az elsődleges és a telefotó az, ami viszi a prímet. A stabilizálás is jó séta közben, jól kiegyenesíti a lépéseket. Éjszaka az elsődleges kiemelkedően jó videókat tud készíteni, minden részlet látszik és kevés a zaj. Az ultraszéles és a telefotó végeredménye is jó, igazából minden szuperül látszik, de ezeken a felvételeken azért lényegesen több a zaj is, elmosodottabbak a felületek, de szerintem így is nagyon is rendben vannak. Szóval összegzem, a Vivo X200 Pro 500 000 forintért kapható listáron. Ez azt jelenti, hogy az új csúcskészülékek között ez a legolcsóbb, mert a Honor, az Apple, valamint a Samsung megoldásai is drágábbak ennél, ráadásul 16/512 GB az alap. Ezért a pénzért egy kiegyensúlyozottan jó telefont kapunk, a szokásosnál jobb üzemidővel, egy picit ügyesebb fotós képességekkel, értem itt az elsődlegest és a telefotót, a kategóriájában pedig átlagosan jó kijelzővel és kialakítással rendelkezik, de rövidebb szoftveres támogatással. Mindent egybevetve, mivel egy picit olcsóbb is, mint a konkurensek, és jobb fotókat készít, sőt, most még ugye töltőadaptert és fülest is adnak mellé, hát igencsak érdemes meggondolni, főleg, hogyha az üzemidő és a kamerák prioritást élveznek nálad. Remek telefon, nekem nagyon tetszett. És nektek? Hogy tetszik? Írjátok meg kommentben. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobiltesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!